Sólyom Anna vagyok, 10 éve élek Barcelonában, és itt különböző stresszoldó módszerekkel dolgozom, mint például a biodinamikus kranioszakrális terápia, aminek a stresszoldás mellett egyéb számtalan jó hatása van az emberi szervezetre. Emellett a TRI-vel, stressz, feszültség és traumaoldó gyakorlatokkal dolgozom, illetve egy olyan technikával, amit úgy hívnak, hogy az ősök medicínája. Hogyha hallottál már esetleg a családállításról, egy picit hasonlít rá. Lényegében ugyanígy a transzgenerációs traumákkal foglalkozik, illetve hogy azt hogyan tudjuk beintegrálni az életünkbe, hogyan tudjuk feloldani azokat a nehézségeket, amik újra és újra ismétlődnek a családi mintázatainkban, és ezért ránk is hatással vannak. Ezen az úton vezetődtem el dr. Máté Gábor munkásságához, és már másfél éve tanítványa vagyok. Már befejeztem az alapkurzusát az ő módszerének, ez egy pszichoszomatikus módszer, úgy hívják, hogy Compassionate Inquiry, azaz együttérző önvizsgálat. Jelenleg a minősítés felé dolgozom, és ezen a képzésen belül lehetőségem nyílt elmenni Vancouverbe, ahol idén novemberben rendezték meg a CI első konferenciáját, ugye a pandémia miatt eltolódott 2020-ról egészen 2022-ig. Ez az együttérző önvizsgálat, ez egy olyan pszichoszomatikus megközelítés, kiegészítője nagyon sok más konzultációnak, coachingnak, vagy pszichológiai tanácsadásnak, ami segít feltérképezni a gyökérzetét mindannak a nehéz viselkedésnek, addíciónak, életünkben állandóan visszatérő mintázatnak, ami esetleg számunkra zavaró, és nem értjük, hogy még mindig miért nem tudunk változtatni rajta. Ugyanezekről az érzelmi kitörésekről, egyebekről lehetnek véleményeink, de amikor benne vagyunk egy-egy stressz helyzetben, akkor bizonyos automatizmusok veszik át az irányítást. A dr. Máté Gábor által kifejlesztett módszer nagyon jól segít ezeken a helyzeteken. Azt hiszem, hogy őt egyáltalán nem kell bemutatnom, hogy már nagyon jól ismeritek. Ugye többször járt Magyarországon ebben az évben 3-szor is, legutóbb ősszel a Normális vagy című könyvének bemutatóján. Én is találkoztam vele ott a második alkalommal, de most ezen a konferencián Vancouverbe hosszú-hosszú, mondjuk így, hogy sorban állás után sikerült leülnünk egy 10-12 perces beszélgetésre, mert arra gondoltam, hogy rengeteg nagyon jó interjút lehet vele találni, de hogy milyen jó lenne egy ilyen pici kis személyesebb beszélgetést is beleszőni. Úgyhogy nagy szeretettel ajánlom az összes elérhető interjút magyarul, vagy magyar felirattal, biztosan nagyon sokat tudtok belőle tanulni. Ez, amit én hozok, ez kevésbé szól a traumáról. Ez inkább afelé kíváncsiskodik, hogy ki Gábor, és hogyan élt meg bizonyos dolgokat az életében, illetve mi az, ami most igazán fontos neki. Nagyon köszönöm a figyelmeteket, és remélem, hogy találkozunk még a csatornámon. Köszönöm, hogy itt vagytok velem. Csodás napot! Gábor, itt vagyunk Vancouverben, a CI első konferenciáján, ja. És hogy vagy? Egy 8 hetes úton vagy, ahol a normális vagy. Amikor gyerek voltam, akkor a Magyar Rádión mindig jelentették a Dunának a szintét, hogy magasabb vagy alacsonyabb, mint a sok évi átlag. Az volt, hogy jó vagyok, kicsit alacsonyabb, mint a sok évi átlag, most már 8 hete utazok, bolyongok a világon keresztül, beszélek önömmel kapcsolatban, és már hangom kicsit rekett és kölgésem van, de általában nagyon jó vagyok, de a testem egy kicsit tiltakozik a sok hajszer miatt. Azt elhiszem. Ma reggel nagyon energikusan jelentél meg már a masterclasson, amit itt voltunk. Ez a sok utazásodban, a sok kultúrában, ahol megfordultál a Normális vagy című könyvedben,
Hogy látod, van olyan téma, ami mindenhol általános, és van olyan, ami kultúra specifikus? Bocsánat. Semmi baj. Emberek mindenütt sérülve vannak tőle, és a sérelem az, hogy el vannak szakítva saját maguktól. Esetleg kutatáson itt volt, ez másképpen jelentkezik, de az alapvető sérbe az ugyanaz minden. Az alapvető Mert elszakítottság. azonnal tudom, hogy az üzenetek, akár Magyarországon, akár Romániában, akár Amerikában, Kanadában, Angliában, akárhol megyek, mindig ugyanaz. És a reakció a hallgatóktól és az egyénektől szintén még ugyanaz. Tehát mind emberek vagyunk, tehát nem, a különbségek kevesebbek, az alapvető különbségek kevesebbek, mint a differenciák. Mindannyiunkban van egy ilyen vízállás, ami egy bizonyos ponton egyszerű csak eltűnik. Ja. Egy hasonlóan. Jó. Mi az, amit te tanulsz ezen az úton? Ahogy bemutatod a könyvedet, találkozol sok-sok emberrel, sok-sok interjút adtál már. Mi az, amit neked ad ez? 3 dolgot tulajdonképpen. Egyik az, hogy milyen sok gyógyulásra van szükség a világban. És hogy emberek milyen hálásak, hogy az ember rámutat az útra. Ez az első. Másik az, hogy amiről beszéltem azt hiszem tegnap, hogy a siker, a külső siker semmivel sem boldogtalanítabb engem, mint tehát nem számít, hogy hányan hallgatnak, vagy hányan olvasok könyvet, vagy jól vagyok magamban, vagy nem vagyok jól magamban, de hogy de kívülről ez nagyon másképp néz ki. Mit kapok kívülről, ez nem jár hozzá. Az számít, hogy olyan fajta munkát végzek, ami nekem jelent valamit, és amiben van értelem, és úgy érzem, hogy nyújtok valamit, hozzájárok valamit a világ javulásához, az számít nekem. De hogy aztán kívülről mit gondolnak erről, magában az nem jelent túl sokat. De amit meg kell tanulnom, az, hogy hogy kell teljesen értékelni magamat, elfogadni magamat, attól függetlenül, hogy mit csinál, vagy mit nem csinál. És még te is tanulsz? Mert nézd, most már pár napon belül 79 éves leszek. Ki tudja, hogy mennyi idő van hátra. Remélem sok egészséges évem lesz, de ki tudja. És egy bizonyos ponton el fog jutni, hogy nem fogunk tudni bolyongani a világon keresztül, és embereket találkozni, stb. És amikor nem fogunk tudni semmi sokat, akkor ki leszek. És hogy fogadjam el azt az embert, aki már képtelen esetleg tenni, mert most teszek, vagy nyújtani, most mondtam, akkor ki leszek, és hogy fogom magamat elfogadni. Ezt kell tanulnom. Azt hiszem ez a legutolsó kihívás. Azt hiszem mindannyiunknak ez a legutolsó kihívása. Az igaz, de ebben a korban már aktuálisabb, mint a te korodban például. Igen, ez igaz. És mi az, ami 56-ban mentetek el Magyarországra? Ja. Ez milyen volt neked? 10 évesen, kamaszon egy másik országba maga a kivándorlás egy nagy kaland volt. 13 éves voltam, már apám kérdezte, hogy fiúk akartok menni világszerte? Persze. Mit tudtunk mi? Ez nem, abban az időben ebben nem volt 13 éves fejemmel, nem politikai vagy kulturálisan értékeltem a dolgokat, csak hogy ez egy nagy kaland lesz, egy nagy érdekes kaland lesz. Igen. És praktikusan nehéz volt.
13 éves kor, amikor az ember úgyis változik, Igen. kamasz lesz, és a teste változik, az érzelmei fel vannak kavajogva, és akkor ez a bizonytalanság, amit az emigráció hozott, és a magának a családnak a lazulása is, mert a szüleim nem tudták azt a szoros kapcsolatot nyújtani, mint Magyarországon nyújtottak, mert el voltak foglalva az, hogy új életet alapítsanak meg egy teljesen idegen világban. Mm. És amellett én 13 éves intelligens és elég jó olvasott budapesti közép-európai intellektuális voltam. Itt a vagy nyugatban az mind nem számított, tudod. Igen, azt elhiszem. Az új barátomnak azok a történelmi vagy politikai kérdések, amivel én foglalkoztam, abszolút nem érdekelték. Azt számított, hogy kinyír még a következő baseball, vagy hockey meccset, stb. És persze a futballt itt alig ismerték akkor, mert a mi Magyarországon persze nagy sport volt. Hát minden, amit értékeltem, itt nem ért semmit. És amit itt értékeltek, az meg az nekem nem jelentett sokat. Tehát ez egy nagy tranzíció volt, ez nagy ilyen átmenés volt, hogy beleilleszkedjek az itteni társadalomba. És milyen ennyi idő után hazamenni Magyarországra, a szülőföldedre? Hogy milyen most visszamenni Magyarországra? Hogy érzed mit szól hozzá a tested? Nézd, minél gyakrabban járok ott, annál otthonosabb. Nagyon otthonos nekem Pest, az utcák, a gyerekkoromról emlékszem az utcanevekre, még a Hősök terére, vagy olyan Városligetben, Széchenyi fürdő, ahol közel laktunk ott a Zuglóban. Nagyon otthonos, nagyon ismerős nekem, és minél gyakrabban járok, mindig javul egy kicsit a magyar beszédem is. Nagyon jól beszélsz magyarul. Aránylag, de mindig korlátoltan érzem a magyar kifejezéseimet. De tehát minél gyakrabban járok oda, és ebben az évben 2-szer voltam, annál inkább természetesebben érzem, hogy ott vagyok. És persze a szobrok, a hősök, minden emlékszem. És ez az együttérző önvizsgálat, vagy vizsgálódás, amit tanítasz, amit én is hallgatója vagyok. Az együttérzés miért olyan fontos? Az együttérzés. Miért az együttérzés kulcs, szerintem? Hát itt arról van szó, hogy magunkkal érzünk, magunkkal közel legyünk, egy ilyen megértése. Mert épp ez a baj az emberekkel. Nem az emberekkel, hanem az embereknek az a baja, hogy az okozza a fájdalmat, hogy nem ismerik el magukat, és nem fogadják magukat, és nem tudnak magukkal szembe igazán együttérzéssel nézni. De persze, hogyha ha téged meg akarok ismerni, de emellett akárcsak beszélgetünk, visszautasítlak, vagy rossz gondolatok jönnek a fejembe vele kapcsolatban, de nem lesz nagyon kényelmes velem. Nem, ez így van. Hát épp ezért nem kényelmes az emberek saját magukkal sem. És hát magunkkal kapcsolatban vannak a legrosszabb gondolatai, legmélyebb ítélkezés. Pontosan. És tehát ezért van ez a tanfolyam, vagy ahogy mondjam, approach, hozzájárás, hogy emberek tanulják meg, hogy kell magukat együttérzéssel tekinteni és kezelni. Lehet, hogy ez lenne a legfontosabb dolog, megtanulni gyerekkorunkban, hogy hogyan tudjunk együtt lenni saját magunkkal. Ja, de sajnos a gyerekkorban az emberek nem tanulják meg. Nem. Ezért aztán nehéz továbbadni, mert van, amit nem tanultunk meg, akkor nagyon nehéz továbbadni bárki másnak. Pontosan, igen. És van még egy utolsó kérdésem. Mi az, ami a te szívedet feltölti örömmel? Mi az, ami mint egy üzemanyag visz tovább ezen az úton? Sok esemény vagy tünemény okoz nekem örömöt. A feleségem szeretete, a gyerekeim,
sok baráttal, akivel találkozok világszerte, új embereket megismerek, mint most beszélgetünk veled például. Mikor látom, mint ezen a konferencián látom, de más a világban is látom, hogy az emberekben mennyi bátorság van, mennyire ragaszkodnak, még hogyha el vannak keseredve, akkor is ragaszkodnak a javuláshoz, a növéshez. A természet örömet okoz, amikor iszok, az örömet okoz, szép zenét hallok, jó könyvet olvasok, sok okom van örömre. Hát köszönöm szépen, én is nagyon örülök. Köszönöm, hogy ezt az örömöt megoszthattam veled, hogy most beszélgethettünk. Én is köszönöm, Anna. És további jó találkozást a világgal. Ez neked is. Köszönöm szépen. Ja.